Pap Robert, én a nagy pecás. Emlékszem, még kicsi voltam, hogy vártam a nyarat. Álló nap csak a pecámmal kergettem a halat. Volt olyan, hogy a horgomra Bízt, nem akadt semmi. Máskor viszont annyit fogtam, meg sem bírtuk enni. De volt egy hal, egy szelíd, kis vörös szárnyú keszeg. Más se fogtam, gondolkodtam, mit is tegyek, eldöntöttem, hazaviszem, felhízlalom nagyra. Épp volt egy nagy dunsztos üveg, beletettem abba. Etettem én, adtam neki kenyérmorzsát, legyet, kukoricát, apró szöcskét, kukacból egy hegyet. Nagy vidáman éltünk ketten, én s a kedvenc halam. Pár hét múlva én nekem már máson járt az agyam. Vörös szárnyú kis keszegem rossz színben lett szegény, könnyeivel csordulásig tele lett az edény. Megsajnáltam, visszavittem, elengedtem csendben. Megkönnyebbült testem, lelkem, s jó lett mentem. Azóta pár jó barátom túl van bokron, árkon, de hogy elment kicsi halam, egy cseppet se bánom.